Két központtal működünk, az egyik ott, ahol voltunk a plébánia, és ahhoz tartozó falvakban tanodánk van, és szociális munkát végezünk. Ez a tanoda délután 1 órakor kezdődik, mert ugye addig a gyerekek az iskolában vannak. 1 órakor jönnek át az udvarban lévő közösségi házba a gyerekek, megcsinálják a házi feladatot, és egyéb más program van számukra. Hát minden úgy jött, hogy elkezdtem gondolkodni, mit csináljuk a cigány gyerekekkel. Van egy-két jó tanuló, de végén kamaszodik, és ott oda jut, hogy 2,5 lesz ő is, pedig 4,5 volt még 6. Hát akkor épp a tanítóképzőben mondom a hallgatóknak, hogy valamit kellene már csinálni a cigány gyerekekkel. Hát ti kikerültök ma holnap itt oktatónak. Gondoltatok arra, hogy találkoztok cigányokat? Nem. És mindjárt valami 4 gyermeken váltották, hogy jönnek ide kikorepetálni. Rögtön megszerveztem szombaton minden templomban, annak sekréstjében. Összeszedtük a cigány gyerekeket, anyák hozták oda korepetálásra. Egész szombat délelőtt 1 óráig korepetálták a tanítóképzősök. Minden faluban, legkisebb faluban is. Egész szombat délután hordtam haza tanítóképzősöket, mert ugye hát akkor legalább annyit, hogy szegények hazajussanak, hát nem mint Kaposvári volt itt Somogyi kis falvakban. És ez volt a tanoda őse. Akkor jött ez a HEFOP tanoda pályázat, megnyertük. Átmentem az igazgatóhoz, ott volt a tanári karonon, álljatok meg, itt egy papír. Ki ebbe az iskolában legrosszabb magaviselet és legrosszabb tanuló, aki itt aztán tényleg a legutolsó az összes közül. Hát mondják a neve. Látjátok, mondom, nálam ő a felvételi vizsgának első helyzet. Fölírtam. Így fölírtam 35-et. Mindegy, egyszer beszélgetek a pedagógusokkal, mondom, hány gyerek van a tanodában? Azt mondja az egyik, hát azt nem tudjuk, hogy hány gyerek van, most már végül semmit nem tudunk, mert a plébános minden nap még 2-3-at ide küld, és mind állítja, hogy föl van véve. Na hát így lett 55. És most ennél följebb nem megyünk. Mi nagyon fontosnak tartjuk, hogy a családokkal tartsuk a kapcsolatot. Tanévkezdés előtt augusztusban az összes családot végiglátogatjuk. Minden egyes tanodás gyerek szüleihez elmegyünk, ott hosszabb időt töltünk, elbeszélgetünk velük. Évente családos napot tartunk, amikor a tanodás gyerekek szüleit, nagyszüleit, testvéreit, meg mindenki oldalági rokonját, bárkit elhívhat, akkor a 150-200-an összejövünk, együtt főzünk, valami előadást hallgatnak a felnőttek, a gyerekeknek minden másik csoport vidám programot szervez, keresztelő mindig van, nem kell sokat szervezni, akkor egy keresztelés lesz, és utána pedig hát egy zenés együttlét késő estig. Ez nagyon jó hatású szokott lenni a későbbiekben. Ezen kívül a 4 pedagógusból 2 pedagógus délelőttönként járja a tanodás gyerekek családját, szüleit, és mindenféle ügyüket intéz, szociális munkát végez, az orvoshoz viszi a leszázalékolást, intézi a kérelmeket, olvassa, fellebbezést ír, kérvényt ír, minden, amilyen ügyük van, azt intézik. És ez nagyon jó, ezért tudunk olyan jól működni a tanodában, mert tudnélik a gyereknek mondják délután, hogy csináld meg a matekot. Hát húzódozik egy kicsit, de akkor eszébe jut, hogy az a tanárbácsi mondja neki, hogy csináld meg a matekot, aki tegnap előtt elintézte nekik a mit tudom én milyen ügyüket. Tehát itt egy állandó kapcsolat van, és ezért a szülők részéről is egy nagy tisztelet van a tanodában dolgozó pedagógusok iránt, mert nem csak azt látják a gyerekek el, hogy itt nyomatja beléjük az ionos kötést, meg a nem tudom én a törteket, hanem ez a tanárbácsi elvitte annyit a nőgyógyászhoz például.
Tehát mi az egész családot nézzük. Nekem mindig az az elem, hogy nem kiemeljük a gyereket a családból, az iskolába vagy a padba, nézzük, hogy mit csinál, mit tudom én, milyen állapotban van az a gyerek, mert akkor semmit nem tudunk meg róla. A családdal együtt nézzük a gyereket, a családot megismerjük. Én már különben is 18 éve itt vagyok, úgyhogy ezek a tanodás gyerekek még meg se voltak, amikor én már családjukkal kapcsolatban voltam. Ez van ott Kaposnyon és a környékben. Ez egy nehéz hely, mert itt látjuk 2,5-3 kilométerre vagyunk a faluktól. Ez egy szegregált cigánytelep. Itt 5 éve működik ez a közösségi ház, ahol most ülünk. Ehhez csatlakozik egy másik helység is, egy mosókonyha és egy zuhanyozó. Itt egyetlen egy nyomókút van a puszta közepén, onnan hordják balomba a vizet. Ezért a mosás, tisztálkodás nagyon nehezen megoldható, azért építettük ide ezt a kis épületet, ahol mosni lehet és zuhanyozni lehet, tisztálkodni. Sőt, a zuhanyozóban kialakítottunk egy részt, ahol a kis csecsemőket megfürdetik. Szociális munkások vezetésével. Itt inkább közösségfejlesztés folyik, összejöveteleket tartunk itt, ahol most vagyok, meg az udvaron együtt főzünk. A gyerekek mindig előadnak minden egyes alkalommal, amikor valamilyen rendezvényünk van, valami színdarabot, vagy karácsonykor pásztorjátékot, húsvét előtt, passiójátékot, vagy csak úgy szavalnak búcsukor más ünnepeken, de nagyon gyönyörűen Ady Endrét, József Attilát szavalják, először magyarul elmondják, utána ugyanaz a gyerek elmondja az ő cigány nyelvükön. A személyes kapcsolat. Ilyen elmém, hogy szórólap, hirdetés, mit tudom én, nem. Oda megyünk, és a személyes kapcsolat, hogy bíznak bennünk. Kinyitjuk az ajtót, ide kiállok az útra, és elkezdek kiabálni, gyertek, aztán jönnek. De 18 évben, ezt hozzá kell tenni. Ugye az mögött van 18 év. És az egész puszta, tehát az egész telep részt vesz ebben, itt ilyen nincs, hogy valaki hiányzik. Ezekről az összejövetelekről, a legkisebb gyerektől a legöregebbig. Ilyet nem mondtam, hogy ruhát osztunk gyakran, Német Egyházközséggel vagyunk kapcsolatban is, azok többször hoznak évente ruhát. Élelmiszert krízis helyzetbe jutott családoknak adunk, ha tényleg valakinél valami probléma van, át kell hidalni egyik napot. Tudjuk, hogy az holnap újra kezdődik, de hát ezt a mai napot akkor valahogy ki kell bírni 1-2 kiló liszttel, 1-2 kiló száraz tésztával. Hát itt van korai fejlesztés, délelőtt egy korai fejlesztő pedagógus foglalkozik a kisgyerekekkel és a kismamákkal. Hát az úgy egyben van, majdnem olyan egy baba-mama klub naponta. Tehát a gyerekeket fel kell készítenünk sajnos az óvodára. Előre kiadnak egy újságot. Abba megtalálja azt, ami szükséges ott a kérdésekre a válasz. Akkor azon nyer pénzt, dollárt, amit máshol csinálnak, és az akkor tud venni valamit, de mindig ehető dolgot. És akkor beadhatja a dollárt bankba, és ott kamatozik, ugyanennél a pedagógusnál, hogy ne költse el, tanuljon meg spórolni, hogy majd akkor, amikor $100, az már mit tudom én mekkora valami lesz, azt vegye meg, és akkor mind a 6 gyerek lehet otthon, nem nyertem egy kis pénzt, és azon mindjárt veszek egy Janukát. Akkor többet kapsz, és nagyobbat tudsz venni. Ez direkt bent van, ezt kidolgoztuk. Ez direkt azért, hogy tanulja meg a pénzt kezelni, spórolni, észszerűen felhasználni. Ez rejtve benne van ebben az egészben. Úgyhogy észre se veszi.
Nem kötelező, amelyik akarja. Egy rágógumi bank is van. Nyer egy rágógumit. Akkor azt ne egye meg, hanem adja be bankba, és másnap kap érte kettőt. És ha még tovább tart, ez ki van itt dolgozva, azt a végén már egész sokat kap egy ilyen füzérrel. Ha azt az egyet beadta, és sokáig bent. Érdemes nem mindjárt nekiesni. Kis önfegyelemmel való nevelés is ez. És akkor van még egy másik szociális munkásunk, aki csak ügyeket intéz. Nem is sokat tartózkodik, itt nincs rá lehetősége, mert viszi az embereket orvoshoz, hivatalba, vagy a hivatalos ügyüket intézi, akkor lehet, hogy nem is kell mindenhova elvinni őket, mert bizony ez a szegregált telep, ez nagyon nagy, és nagyon sok hátránnyal jár. De elment az innen intézni a hivatali ügyet a helybeli, mert gyalog oda bement, elzavarták, kirúgták, eljött hozzám, oda átjött Kaposvérre, még mindjárt rögtön biciklivel, vagy nem tudja ezt az ügyét elintézni. Én nekem valaki megsúgta a hivatalból, hogy csak azért rúgták ki, mert cigány. Akkor mondtam neki, holnap ugyanúgy vigyen be mindent, és mielőtt bármit mondana, mondjál, hogy a plébános úrral megbeszélte, hogy ez így jó, és csak 3-szor mondjál, hogy a plébános úrral megbeszél, hogy a plébános úrral. Elment be, és azt mondja, csak egyszer tudtam elmondani, utána már mindent elfogadta. Ugyanazt vitte be. Szóval itt nálunk ilyen problémák vannak, akár Kaposváron, akár helybeli. És ezért kísérni kell ezeket az embereket, de mondom, egyedül nem is indulnak el. A hivatalos ellátórendszerrel jó a viszonyunk, ezt kell mondani. Minden ügyet előtte megtárgyalnak, mielőtt valami döntést hoznak vele. Mikor én egy vagy olyan 1,5 éve kijártam a cigány családokhoz, mind beásokhoz, mind ide Köszörűsökhöz, meg Kaposvérre, meg a környékbe. Én csak úgy voltam, én azt hittem, az egy haszontalan időtöltés. Mert én csak ott voltam. Beszélgettünk, stb. Én azt hittem, hogy teljesen fölösleges időtöltés. De én jól éreztem ott magam. Mert boldog emberek között voltam. De egyszer hallottam, hogy Alsó-Szentmártonban, Baranyi megyében van egy pap, aki akkor 10 éve, 11-2 éve kiköltözött a cigányokhoz. Hát mondom, fölhívom, azt elvigyek hozzá. Beszélgetnek. Fölhívtam, mondta, jó van, csak gyere, persze. Elmentem, elkezdett mesélni a cigányokról. Erről a család életről, stb. Nagyon sok értelmes, érdekes információt mondott. De én azért mentem hozzá, megmondtam, hogy adjon receptet, hogy én mit csináljak itt Kaposvérre cigányok. Hát azt mondja, én nem tudom. De egyáltalán tudom. Legyél minél többet köztük, és ha van nagy irgalmas szíved, úgy is meglátod, hogy mit kell csinálni. Ha meg nincs nagy irgalmas szíved, mondhatok én neked, amit akarok. Na, én ezt tudom mondani a szociális munkáknak is, vagy akik ilyennel foglalkoznak.